Halló. Hello! Um, Szét... Ö, azt hoztuk ma nektek, hogy szétnéztünk gyakori kérdéseken. Ilyen érdekes kérdéseket kerestünk mindenféle témáról. És találtunk 8 érdekes kérdést, pár kommentet le is írtunk, amire úgy gondoltuk, hogy értelmesebb, vicces. Első az volt, hogy miért van az, hogy a barátnőm mindent bevállal, anál, orál, kötözés, beöltözés, de ha elmegyünk osztálykirándulásra, vagy a balatoni nyaralónkra, akkor nem csinál semmit. És akkor volt rá egy értelmes válasz, hogy biztos szégyellős, azért nem. De volt rá egy érdekes válasz, hülye volt, mert az nem ehhez a témához válaszolt, hogy egy kérdésem van. Az nem érdekel, hogy mit csináltok, meg hogy mié, de van balatoni nyaralótok. Miből? Jó, mondtam, oké. Tőlem, ha neked ez válasz rám, de válaszolni kellett volna, nem kérdezni, de mindegy. következő. 4 hónap alatt lemehet 10 kiló. Na? 10 kiló 4 hónap alatt? 4 hónap alatt 10 kiló. Figyelj, hogyha... De le! Ja. Ha 5 kilót nyom a cipőd és leveszed párja, akkor persze. De várj, számolja. Sima. 4 hónap, az 4x30. 120 nap. Hát kivéve a szökőévbe esik, vagy valami más. Nem baj, mert nem pont 30, 31, 30. Az 120 nap. Ha annyit nem eszik kenyeret minden nap, hanem koplal, az kiéri magát a zsombékát, ami könnyebb, akkor igen. Na azt, mert neked összejött amúgy a folyó, neki se jött össze, szóval Figyelj, nekem hova fogyni? Kocka alsó van minek? 4 hónap alatt 10 Hát kiló. nézzétek meg! Sehol. Erre! Fogyni! Hova? Minek? Oké, így a nézők számára elálljuk, hogy ezt a gyerek, ezt Damilla összekötötte a hasát, aztán most büszke magára. Milyen tagja? Nézd, nincs itt semmi. Damilla össze van húzva. Oké. Semmi. Egyébként, ezt most nem mondod amúgy, következő kérdésed. Gyere, ennyi a következő Aha. erre. Mi a következő? 3-as, ugye? A 8. Mi? Mit hittál? Egyik kevesebbet egy nap. Olvasni se tudsz. Egyek kevesebbet egy nap, hogy fogyjak. Te Figyelj, nem tudod elolvasni, amikor így írsz. Hát, ezt nem is én írtam, Ne, és az azt- én fizettem. De nem. Lukas László Benjamin az elején. Ugye, nincs is rajta. Nincs hát. De, a fogyni akarsz, Egyik kevesebbet egy nap. ehetsz kevesebbet egy nap, de sokat nem fog szerintem segíteni ez az a De plusz-minusz ezt valaki egy nap. mondta neki, ezt magát nem találta ki. Mit teszik ezt, hogy Igen. valaki ilyet mond neki, hogy egyik Először is ez a kevesebbet kérdés, egy nap? mennyit, meg mit leszik? Mivel etetik? Mert hogyha napi 6 csirkét megesz, akkor persze egyik kevesebbet. Napi 4-re vidd le, vagy 3-ra. Ó, te fogyni fogsz, az biztos, de ez hülyeség, hogy ilyet megkérdez, hogy ilyen... Hogy válaszol ilyenre? Hát de nem tudom, random parasz gyerek. Na szóval, Biztos, hogy nem falusi. az létezik, hogy ennyire fogyótípus vagyok. 2 nap alatt 1,5 kilót ledobtam annyival, hogy nem ittam kólát. Figyelj, másfél kilót ledobhatsz, hogyha a kezedből kilód a másfél literes flakont. Kész, ledobtam 1,5 kilót. Kész, ledobtam másfél kilót. Hogy miért és közben leveszed azt a 120-as kosaras melltartót, akkor lehet, hogy könnyebb leszel. Egy 1,5 kilóval. Látod, itt van még ilyen. És akkor egy kis komment, hogy gondolom a szokásos kóladagot vízzel sem pótoltad. Nem bazd meg, napfényevő. Kimegy az udvarra, az táplálkozik, hát mi van veled? Aj. És de volt még egy kedvencem kérdés. Ha még iszok ennyi citromos vizet egy nap, akkor lehet belőle valami bajom? De nem írt semmit, hogy mennyit. Talált ki, hogy ő mennyire gondolt. Most megiszok ennyi citromos, vagy várjál, megiszok, igen, ennyi citromos vizet. Hát most ennyi citromos vizet, hát most tudja a halál, hogy mennyit. De egyszerűen én citromos vizet csinálok, most
Én limonádot iszok. Jó van, így van, Nézd meg citromos. citromos víz. Szerintem citromos vízből annyit adsz, amennyit akarsz. Tehát ha egy üveget alá nyomsz, akkor fajul vagy. Tehát... Égni Isten. fog a gyomrod. Az biztos. Ahogy semmi baj nem lesz, igen. Na. Hogy tűnt... Na, mit csinál? Hogy tűnt... És saját írásomat nem bírom. Ja igen, hogy tűnhetem el... Hogy tűnhetem el a férfi mellémet? Kiolvastam. Minek akarod a férfi mellé? Nekem most tök jó férfi. Na, ne, ez nem Chip-and-Dale show. Jó, mindegy, észre, hogy... Chip-and-Dale gyerek, mutogassam meg. Na, komment. Hol van? Rejtsd tartó mögé. Mi? Rejtsd tartó mögé. Ismételje még egyszer. Nem kell, de ez olyan egy hülyeség, hogy tartó mögé. Mióta van férfi topnál tartó? Ilyen lapos, ami így ide szorít, és akkor... Tartó mögé. A plastikai műtét egyébként kizavar. Téged kivéve. Szerint... Hát múltkor amúgy láttam most tanulni egy olyan srác, akinek nagyobb volt a csöcse, mint anyámnak, de amúgy semmi baj nincs vele, tehát És volt egy ilyen, hogy szerintetek ciki, ha a régi lánybarátomat Facebookon elhívom randizni? Volt értelmes komment, hogy ha nincs rá esélyed, hogy élőbe, akkor nem ciki. De jobb lenne, hogyha már régóta így barátok vagytok, akkor csak megvan a telefonszáma. És akkor föl tudod hívni. És az úgy nem olyan ciki. De szerintem rohadt ciki Facebookon elhívni egy lányt. Hát a legjobb barátja, akkor biztos nem Facebookon ismerkedtek meg, és hát, vagyis ha meg ott is, akkor biztos Na is figyelj, ki tudja, van egy-két olyan ember, aki Facebookos legjobb Facebookon barátok. kívül nem tud semmi más. A legjobb a barátnőjévé Itt életében vagyok én is. találkozott. Ja? Én. Nem. Jó. Hát csak akkor, ha ezt élőben nem tudod meg... Nem, na. Csak akkor, ha ezt élőben is megteheted. Na. Ez egy komment. Akkor ciki? Nem ciki, csak esélytelen, odaírtam valaki más. Ja. Hát végül is, ugye, te tudod, hogy ki az a csaj. Ő már bebukta ezzel. Ő már tudja előre, hogy ez nem ciki, csak esélytelen. És az a legcikibb, ha ezt a lány is látja. Aha, tehát így elolvassa, hogy figyeljetek már, most ez így gáz. A 8. és utolsó kérdés. Ezt nem tudom, ezt most amúgy kiolvastad, de mindegy. Hol lehet ismerkedni? Facebookon, bazd meg. Ha ismered, hogy akkor kérdést nekem csak úgy majd a Facebookon. Szerintem is, tehát nem az gyakori kérdések.hu-n fogsz ismerkedni, abban biztos. Ott van egy oldal, azt ajánlom mindenkinek. Régen jó volt, az a neve, hogy ismeretlenek.com. A se név se izész, csak a nevenek Ismered? se meg hogy kikkel izész. És régen az volt, hogy be tudtad látni, hogy nemed, kivel akarsz beszélni. Aha, egy ilyen kékes, Most vagy már fekete felület, nem? Na mi van Volt most? régen, most már van belőle egy androidos verzió, bementek a Play áruházba, ott van, beírjátok, hogy ismeretlenek, kiadja, egy szürke kép, és egy kérdőjel van fölötte, és az ember. Most már annyi, hogy általában azt mondták, hogy rámegy, megkérdezi, ezt elmondom mindenkinek. Fölmentem rá, nem tudtam mi az. Rám ír, hogy szia, visszaírok, szia. Elkezdik FVL, kérdőjel. Nem értettem először, hogy mi az, az meg. Megkérdezem, hogy mi az. Utána leesett. F, fiú, V, vagy L, lány. Fiú vagy lány. Mert még azt sem lehet kiválasztani. Itt van neki F. Te, F. Baj. Mondom, nem. Én ki akartam lépni, de akkor megláttam, hogy mit írt. Kérdezem, 23 centi. Írta ezt nekem. Mondom, mi? Elkezdi, szerinted? Te hülye. Mondom, tudom mi. Ah. Elkezdem mondom, de nem, tudod mi a ciki? Mondom, hány éves vagy? Elkezdi, 27. Mondom, jó, mert én 16 és nekem 32. De semmi baj. Ne zavarjon. Elkezdi, tényleg? 32? Mondom, igen. Elkezdi, akkor szerencsés vagy. Mondom, igen, köszönöm anyámnak, meg apámnak is. Mondom, F vagy B, FVL, ám, azt mit tudod értett, hogy fiú vagy lány, vagy hogy fiú érdekel, vagy lány. Tehát, hogy ki kezdett veled ahhoz képest, hogy ugyanazt választottátok, akkor vagy mind a kettőtöket buzinak állították be, vagy mind a kettő fiús, ő megszegte a szavát, az ő inkább biszex. Tehát... Na igen, szóval, ennyi volt a 8 kérdés? Röpke 10 perc. Na, te ismeretlenek kezdtél már? ja, amúgy igen, tehát ez elég érdekes dolog.
Hát csak annyi megadod a nemedet, ugye? Meg hogy kik érdekelnek, és kész, berak egy ilyen random helyre, és akkor szobába el vagy. Igen. Vagy kijössz onnan. Basz meg, te magas vagy. Várjál, így jó? Így egyszerű. Így jó. Szerinted Az kisebb? már én messze vagyok is. Kisebbnek tűnik, nem? De te olyan vagy bazdmeg, mint mi a fasz az? Ilyen nagy ember kis fejjel. Gyere, csak ide mellém. Olyan, én vagyok a kisebb, azt neked mégis kisebb a fejed. Érted? Basz meg vagyok! Várjál. Várj, menj előre, és akkor nagyobbnak tűnik a fejed. De most Most nem. a kamera. Nem vagy most tőle. Mint egy faszfog, ne. Na. Nem, az enyémet már csak így, ja? Semmi. Tényleg, ezt nem mondom nektek. A barátnőmtől hallottam. Kitől? Várjál, kitől? Barátnőmtől. Hát nem úgy, hogy Jól van. szerelmi, Van barátnő, nem úgy, hogy figyelj. szerelmi barátnő. Téged még anyád is lettek, milyen barátnő? Azt mondja, még téged anyád is Nem lettek. szerelmi barátnő, nem barát. Hallottam a barátnőtől, hogy úgy tudják megmérni a férfiak, hogy mekkora. Szerintem nem igaz, hogy fogod így a tenyeredet. Jaj. Összecsukod, és ahol az ujjad van, oda teszed. Kihajtod, és körülbelül az ujjat egyétől a másik ujjadig akkora. Fogadjunk, hogy te ezt ki is próbáltad. Nem vagyok. Nem, ez Olyan, nem érted, te alá faszom. Mi van veled kutya életünk? Nem, ezt egyből láttam, hogy az enyém nem ekkora, hanem így ekkora. Na, és az osztály 10-re, Nézd csak, ezzel kezdem. annak néz a nézetjük, faj, hát. És akkor De maximum várj, mindjárt megmérem. Ne. így ekkora kb. Na csináljunk úgy, mintha kitalálnánk valami kérdéseket, az közben csak becsapjuk a nézőket. Na, ja, sziasztok. De úgy. Azt még elfelejtettem mondani, hogyha ti még akartok tőlünk kérdezni. Ja, igen. Freemailem, nyugodtan lehet. Kérdeztek tőlem, az csak ide figyelj, fölírom az e-mail címet. Ne rögjetek, régi, még anyám csinálta nekem negyedikbe. Ne Szerintem rögjetek. azt sem tudtam ki, akkor megkapcsolni a gépet, de már freemail csináltak. Nem nekem, anyám. Ja, anyádé? Bizony meg, hogy anyja figyelj. Nem, az én freemailem csak anyám csinálta. Jó, menjél. Biztos, hogy te akarod azt leírni? De, Akkor írd le, bazd meg. Nem érdekel. Már fő. várjál. Igen, mondjad? Bambi. Bambi. Mi van veled, Bambi? Bambi. Az olyan, mint a... Alsóna. Mit? Alsóna. Na oké, meggondoltam, hogy írhatod. Bambi, Alsóna kukac. kötőjel kukac. De miért nem ezt mondtad? Mit mondtál érte? Alsó vonal, mert a kötőjel az, ami középen megy, de ez Ja, alul alsó megy. vonal. Aha. Ezt tudom. Meg is mutatom. Meg, kíméljetek. Az első szó az enyém, a Bambi. Elég debilül írta. De, Devil az édesanyukán, hogy van? jó, mindegy, de azért elmondom lassan. Az e-mail címünk az, hogy Bambi. Nagy Alsó- bével az első, amúgy. Rohadt mindegy. Akkor írjátok kicsivel. Rá, mindegy, az nem egészen, de... Bambi, alsóna, kukac, freemail.hu. Erre tudtok nyugodtan kérdéseket küldeni, kaptunk már jó pár kérdést. Elég érdekes kérdések voltak, úgyhogy azt inkább szerintem nem akarjuk felolvasni. Nem. Fremail-t írtam. A-val. Framail.hu. Várj, kijavítom az L-del, behúzom az A, és akkor Fremail. Frema... Az I az kimaradt. Jó, mindegy, nem írom le még egyszer, láttátok ugye. Annyi, hogy az első B az kicsi. Én is tudok. Vagy nagy, nem tudom már. De?